A dombóvári Székelykör csatlakozott a miniszterelnökség által meghirdetett Tamási Áron emlékéhez, melynek keretében hónapról hónapra egy-egy előadással várják az érdeklődőket. A céljuk, hogy megelevenedjen az erdélyi székelyírók életútja, munkássága. A legutóbbi alkalommal Benedek Elek emlékét idézték fel, akinek a nevét hallva elsőként a mesére asszociál az emberek többsége, pedig munkássága sokkal több rétűbb volt. Gyakorlatilag ez volt az apropója is ennek az előadásnak, amit most tartottam, hogy lássunk túl azon. Az egyik oldalon ott van, igen, a meseíró, mesegyűjtő, de mindenki csak így ismeri. Bár igaz, hogy mindenki tudja ezeket a hol volt, hol nem volt, az Operenciás tengeren is túl, ott a kurta farkum alatt túl, és ezek a kifejezések, bár ezt kevesen tudják, ezek mind Benedek Elektől származnak, ugye ő az ő meséi után honosodott meg egyáltalán a meseirodalomban mindez. Szóval, hogy ezen túl is rengeteg mindent csinált Benedek Elek, amiről nagyon kevesen tudnak. És a mesékkel is messze több volt a szándéka, mint hogy egyszerűen olvasni valót adjon a gyerekeknek. Ugye nevelni akarta őket, ugye az a jó és a rossz, ami ez a székely etika szerint ő megtanult az édesapjától, ugye, hogy a jó győz, a rossz pedig elbukik, és az igazság mindig győzedelmeskedik. Ennek a hite szólal meg ezekben a mesékben is, meg minden írásában, és a fiataloknak ezt akarta átadni. És ezen felül volt újságíró, volt országgyűlési képviselő, és országgyűlési képviselőként ezt is kevesen tudják, hogy harcosan kiállt a gyerekirodalom, a minőségi gyerekirodalom megteremtése mellett. Ugye felszólította a képviselőtársait, hogy például támogassák a tankönyvkiadást, hogy hozzanak létre új tankönyveket, és ezt is kevesen tudják róla, hogy ő tankönyvek írója és szerkesztője is volt. Tehát például a történelmi részeket az olvasókönyvben kicsiknek, elemi iskolásoknak, negyedik osztályosoknak és a már a nagyobbaknak is, a felsőbb éveseknek is ugye részt vett ebben, hogy a történeti részeket ő írta a nagy magyarokról és a magyar történelem eseményeiről, és amúgy pedig szerkesztésében is nagyon igényes volt. Igyekezett olyan részeket beválogatni ezekbe a tankönyvbe, hogy az olvasás mellett más ismeretekkel is gazdagodjanak a fiatalok. Nem csak a mesevilágban jeleskedett írásaival, hiszen regényíróként csodálatos történetekkel kápráztatta el a lányokat, és kalandos történetekkel a fiúkat. És ezekben is az volt az igénye, hogy meséljen nekik, és nevelje őket, tanítsa. Egy olyan erkölcsiséget mutasson fel, ami példaadó lehet. És azt hiszem, hogy erre a legjobb pedig, hogy kevesen tudják, hogy már még csak 35 éves volt, de elkészítette a Testamentum című művet, ami már életében több kiadást megért, és nagyon népszerű volt, és ebben olyan erkölcsiséget hagyott a fiára és minden fiatalra, ami azt hiszem ma is nagyon aktuális. Például amikor azt mondja ki, hogy szeresd a hazát, hogy ne szégyeld szeretni a hazát. Ugye ma, amikor a világpolgáriasság a divat, akkor te ne szégyeld ezt. Hát ennél aktuálisabb mondani való nem kell. A nagy mesemondó címmel illetett Benedek Elek számára fontos volt a családja, a velük töltött idő. Csodálatos férj volt, és nagyszerű apa, és az unokák nagyszerű nagyapója volt. Ugye ezt is elmeséltem ma, ezt a történetet, hogy mennyire nagyon szép volt az ő szerelmi története a feleségével, Fischer Máriával, hogy házat épített neki Kisbacomban, mivel aranybetűkkel iratta fel a felesége nevét, mert úgy gondolta, hogy az ő támogatása és szeretet nélkül ez soha nem épülhetett volna fel, soha nem lejöhetett volna létre. És ugye olyan nagy volt a szerelem között, hogy már fiatal korukban elhatározták, arra az egyességre jutottak, hogyha majd megöregszenek, akkor ők nem akarnak egymás nélkül élni, hogyha az egyikőjük eltávozik ebből a világból. És valóban ez így is történt, hogy amikor Benedek Elek, akit elkeserített, hogy a Cimbora című gyerekújság nem jelenhet meg többet, mert ugye a kiadó csődbe ment, akkor igazából a sok gond és a sok idegeskedés miatt, és azért, mert ez nagyon bántotta őt, hiszen több mint 100 íróval dolgozott együtt ezen az újságon, akkor sajnos éppen mikor erről számolt be egy levélben, nagy vérzést kapott, és
ugye másnap meg is halt, a felesége pedig, mikor látta, hogy már nem fog magához térni, akkor igazából öngyilkos lett, és ugye azt mondta a gyerekeimnek, hogy édeseim, azt hiszem, lassan kifogytok belőlünk, ugye ezt mondta a gyerekeinek, és hát igazából együtt is temették őket egy napon a kisbaconi temetőben, ahol ugye Benedekelek Kisbaconban is született, és ott is halt meg, ugye a nagy székely mesemondó. A következő alkalommal a Herder és Kossuth Díjas erdélyi magyar író Sütő András munkásságát idézik meg a Dombóvári Művelődési Házban október 27-én.